Na, sziasztok, Gréti vagyok, és folytatni fogjuk a túlélés a Minecraftban második résszel. Köszönjetek! Sziasztok, én a 9 vagyok, akinek már a kockák kalandjaiban már találkozhattok. Vagyis találkozhattok, de nem már. És hát itt még vannak egy páran. Na igen, itt van velem két osztálytársam, köszönjetek! Sziasztok! Sziasztok! Igen, és akkor most a videót folytatni fogjuk. Ha nem zavarjátok, elkészítettem a kőeszközöket, csak azt már nem bírtam beletenni a videóba, mert lemerültem. Na, én addig ki is nézek amúgy. Úgy... Nem láttok így darabot sem, csak jó van, na megölöm a malacot, az kész. Láttam az életeidet most már. Jó van. Hát inkább visszamegyek, és reggel... éjszaka van. Tudjuk, azért van sötét. Még nagyon csúnya a házam, na. Na, várjatok, enni kéne? Nem kéne felhúzni a látó fényerőséget? Hát jó, most akkor bocsi, mindenkinek bocsi. Fent van, na, és nagyon világos van itt kint. Na, itt van alattam. Na nézzétek, jön fel a napocska. Na még látok valamit. Nézd csak, Dorina, mindjárt feljön a napocska. Látom, hogy ott van a virágok. Na, én ki is megyek. Látom a virágokat, ez az! Akkor ki is megyek. Nézzünk szét! Addig én megölöm a malacot. Hát én malac! Gyere! Ó, bárány! Na gyere, Pókicsa, megölni. Valaki más nézzük, csak annyit látna, hogy nyomkodnál, csak úgy random a képernyő, mert ők is annyit látnának, mint én. Jó, hát akkor megszívnák. Gyere már itt a rühes bárány. Rühes bárány. Hát én nem mondtam semmit, most egyezünk meg abban. Végre látok valamit. Egy boci! Csak adjon 4 darabot, legalább egy simán megyek. Te látsz valamit. Én nem látom, most a belepítek itt. Az bug? Igen. Nekem már volt ilyen bug, hogy a vízfelett levegett a rózsa. Hát azt mondjuk úgy, hogy... Még egy bárány, gyerekek, meg lesz az ágyikónk, ez csoda. Látok valahol, ott a házad. Jó van, csak hogy üljön már meg. És nekem milyen fegyvereid vannak, ha nem látom? Kő. Na gyerekek, akkor el is készítem azt a gyönyörű ágyikónkat. Te mivel videózol? Hát egy ilyen videóbidiszka, majd meg fogom mutatni mindjárt. Na, emberek, kivesszük a gyapjút, és készítjük. Na, készítem is. Az ágyat szerintem a házat rögtön szétet csinálj az ágyat, hogy a fejet. Na, mindegy. Amúgy a sok osztálytársam úgy kezdi ez a telefonos Minecraftot, hogy mindig először házat épít. Én fát vágok először, meg kaját. Én meg először fát vágok, és elmegyek bányászni. Én is úgy szoktam. Na várjál. Mert ugye, ha először menedéket építesz, nincs annyi alapanyagod, de mondjuk ha elkezdesz bányászni, akkor nem csak, hogy egy menedéknek. Amúgy, ahogy látjátok, észrevettétek, hogy már ez jobban vág, aki még most kezdte a Minecraftot, jobban vág a kőcsákány, mint a fa, és a sima kéz, meg a... Nem mondod, hogy jobban vág a kőcsákány. Hát jó van! Valóságban valaki odaáll egy játékfabaltával, azt elkezdi csapkodni a fát. Röjna, miről? Ő is itt Minecraftozik mellettem. Most ott belepucsított a báránya belepucsított az arcába, vagy csak a kamerába. Megint van egy hús, majd ezt mindjárt megszítjük. Én, amikor játszani szoktam, egy Ace of Space nevű játékkal, és zombi vagyok, és kinyír az egyik ember, legalábbis a miner, akkor mindig odáll, azt elkezdi dugni a síromat. Jó, de most beszéljünk csúnyán, gyerekek. Amúgy én szépen most itt kidíszítem. Artikuláljal, kisfiam. Igen, artikuláll. Mondom, nem akar lőni ez a buzerron. Martinka, fogd meg a szádat. Oké. Na, jó. Még egy földet hozok. Úgy utálom, amikor megépítem a házat. Kaptunk egy úrecset. Édes repülő zombi fej! Én azt utálom, mikor megépítem a házat, és akkor ott van bent egy fűcsomó. Na, akkor. Oda egy rózsa, oda. Mert nem csináltál parkettő alap. Na. Anya adott! És akkor megszépítem a házikónkat, mert eddig elég nyomoréknak tűnik. Elég nyomorék. Hát nézd rá! Eddig úgy néz ki, mint egy
fakupat, ezért. És Fakupat egy kis visszatettem. szarral. Na, igen. Vagy szar egy kis fakupat. Anyádat! Jó van, Martin. Martin! Jó van, itt. Amúgy lehet, hogy nem kéne mondani azt, hogy pont. Az mi lenne? Ház, de tök mindegy. Igen, Levi. Én Gréti Channels házat építem, mielőtt még mondanál valami hülyeséget. Neked Grétics Hanna az a nevéd. Igen, Gréti Hannal. Mindenkinek ilyen hülye channel van a nevén. De nem bízom jobbat kitalálni, na. Taknyos. Várjál, neked mi is a neved? Nekem a kocka jaj. Jó, majd akkor iratkozzatok fel a Ahogy a videó elején elmondtam a nevét. Igen, oda iratkozzatok fel, hogy Iratkozzatok fel, hogy szétvérték. Nem volt leső. Úgyis járva, de nagyon menjetek már. Te kuka. Ja. Szépen kiváltjuk a fát. De Na. Erika néni megengedte. Na, ez a... Erika néni megengedte. Na, még egy kicsit befejezzem. Tudjuk. Na igen, mindjárt tudjuk, befejezzük a házikonkat. Most már van ilyen szép teraszbigyuszunk. Hát igen. Ezt a két húst megsütöm. Sütök. Na, igen, szerintem én elmegyek a bányászni. Ezt elhasználom? Na. Szétbatom a Majd. Nem. Ide készítünk egy bányát, ha érdekli Martint. Csináljad, most én éppen nem oda nézem. Jó van, Dorina is Minecraftozik, Levi meg lesz. Levi meg lesz. Hát igen. Most csak átjutok Nem kéne mondani a nevét. Kit érdekel? Én meg Gréti Channels vagyok, ezért tök mindegy. Igen, én meg Martin vagyok, majd a videókban kiterül. Anyódot! Na, Anyódot! Martin éppen videózunk, de tök mindegy, igaz? Igen, nekem úgyis mindegy. Úgyse az én csatornám. Ott a felbaszom a te csatornádra. Itt is Ha felteszem a te csatornádra, akkor mi lesz? nem tudod olyan szabad. Na, jó van. Elgetett a fánál, elestem és repültem a két. Mondjuk innentől a fán. 20! Hát az egy fán. Menjünk fel! Menjünk fel! Ezt nézzétek! Utazni kell! Utazni szenvedem! Jó. Utazni lenni! Jaj, de szív vagyok, nézzétek! Lol. Nézd, de gyönyörű vagyok. Ugye a szemüveges csajszó. Jó, nem bírunk el. Megöllek! Nézzétek, leszúrlak titeket. Vagy hogy kell leszúrni titeket? A szarcsimbók. És így meg így nézek ki. Jaj, ez. Menjünk be! Ide kúrok, mindenhova oda kúrok. Anyádat! Na, visszaváltok. Na. Mikor kezdtem a videót? Meg kell nézni. Hogy egy 208. 13:47. Jó van. Beteszek pár cuccot, amit szereztem. Martin! Ugrálok, egy kis ponyba becsücsülök. Jaj, de bolond vagy. Tudom. Tudjuk. Még vissza. Na, Szépen összecsonyolok. majd egyszer el kéne kérni Simitől a wifi kódot, az benne lenné úgyis, hogy a formád, izét benne lenne. Csak le kéne ezt tölteni. Na, Csövi, várjatok. Senki házi. Kurva. Csövi, Az! Csövi. Az mi a lórák fene volt? Mi a lóra? Szerintem még azt a nyomorult rózsát kiteszem oda. Már bocs. Az egész iskolában mindannyian ilyen hülyék vagyunk. Tudjuk. Mi a lórák fene volt? Ide szerintem leteszem ezt a rózsát. Várjál ma. Ide a rónába. Ilyen gyönyörű kis A házunk lesz. rónából leteszem ezt a rónát. Lehet, hogy sokszor lesz úgy, hogy én néhány fegyvert megcsinálok, meg ilyeneket a videón kívül, de jó. Na igen, ez a videó. Hát fegyvert csináltatok. Jó van, na. Ez a videó ennyi lett volna, sziasztok!